Fertőtlenítik a bevásárló kosarakat az egyik szekszárdi boltban, de hipós vizet is kiraktak a bolt dolgozói a vásárlók számára, hogy az üzletbe belépve mossanak kezet. A vásárlóknak egy méteres távolságot kell tartaniuk egymástól, és csak annyian léphetnek be az üzletbe, ahány kosár van. A reggeli nagy roham idején többen a bolt előtt kénytelenek várakozni. A vásárlók többsége azt mondta, indokoltnak tartják ezeket a szabályokat, és igyekeznek betartani azokat. Hát figyeljünk erre a távolságra. Általában kesztyűt használunk, vagy esetleg maszkot, most éppen levettem. Fertőtlenítünk. Ha bejövünk, akkor próbálunk ezekre figyelni. Mindenhol mindenki van írva, most külön nem olvasom. Az üzlet vezetője azt mondja, egy sor intézkedést kellett meghozniuk a koronavírus terjedésének megállítása érdekében. A dolgozók maszkban és kesztyűben dolgoznak, üzletkötőket nem fogadnak, és a vevőket is több szabály betartására kérik. Mennyiségi korlátozásokat is be kellett vezetniük a nagy roham miatt, és az áruellátás folyamatosságának biztosítása érdekében. Nem köteleztük a vásárlót, de raktunk ki hipós vizet, megpróbáljuk a vásárlókat megkérni arra, hogy az 1-2 méter betartják, ráadásul a húst kellett korlátoznunk sajnálatos módon, mert egész, nem csak a hús, sőt az alapvető dolgokat, értve ezt a lisztet, az étolajat, élesztő akár, ezeket mind-mind sajnos korlátoznunk kellett, mert eléggé nagy rohamot kellett átélnünk a múlt héten. Egy vásárló egyszerre 3 liter olajat, 5 darab élesztőt, 5 kiló húst és 5 kg lisztet vásárolhat ebben a hazai üzletláncban. Az üzletvezetője azt mondja, a vásárlók többsége betartja a szabályokat és tudja, hogy miért van szükség a fertőtlenítésre és a mennyiségi korlátozásra. Hála Istennek, igen, mondhatnám azt, hogy 90%-a a vásárlók megértők voltak, és sőt, meglepően nem is haragudtak, meg nem is, hogy kiraktuk ezt a hipos vizet az ajtót, nagyon-nagyon sokan megköszönték, hogy van ez a lehetőség. Több mint 2 hete nem csitul a boltokban a vásárlási láz, ami naponta eléri az évvégi ünnepek előtti forgalom másfélszeresét a veszélyhelyzet kihirdetése óta. Búbenkó Csaba, a kereskedelmi dolgozók független szakszervezetének elnöke szerint, ahhoz, hogy fennmaradjon az ellátási lánc biztonsága, a mostani rendkívüli állapotok idejére átmenetileg szabályozni lehetne az élelmiszert is kínáló üzletek látogatásának körülményeit is. Úgy véli, hasznos lehet meghatározni a vásárlók számát egy adott üzlet adott időszakában. Továbbá arra is szükség lehet szerinte, hogy maximalizálják az egy alkalommal megvásárolható termékek számát a felvásárlások ellen.